Köszöntöm neked, jó estét kívánok! Győzelemmel kezdte az idént a Duna Aszfalt DTKH férfi kosárba csapata. Győztek férfi és női röplabdásaink, vereséget szenvedtek viszont labdarúgóink. A mai adásban vendégünk lesz Németh Krisztián a Karc rögbi csapatából. A múlt heti adásban próbáltam felsorolni Kecskemétváros mesteredzőit, nem sikerült. Ám segítségemre sietett Ludwig Zoltán sportbarátom, íme a teljes névsor, megosztom most önökkel. Dunsz Ferenc, Varga András, Beregszászi Szabolcs, Adamik Ferenc, Kovács Sándor Pál, Ludwig Zoltán, Balla József és Ivkovics Tojan. A Kaposvár elleni mérkőzésen megkezdte férfi kosárba csapatunk a bajnoki idényt. A Duna Aszfalt DTKH Kaposvár mérkőzésen megkezdődött a 2020-as-2021-es férfi NB1 átcsoportos kosárlabda bajnokság. Wittmannék legutóbb március 11-én a Debrecen ellen játszottak a Messzi István sportcsarnokban, és akkor a 10. helyen álltak a tabellán. Azóta sok minden változott, na meg a távozó Forrai Gábor helyét Váradi Kornél foglalta el a kispadon. A Kaposvár az akkori 12. helyezett csapat alaposan átalakult, de a padon Fekete Ádám maradt. 4 edzőmeccset játszottak, és mind a 4-et elbukták, sőt 3 alapemberük is kidőlt a sorból. A feldobás után kékmetes akciók és pontok sokaságát kellett átélnünk. A káboltságból felébredve 2,5 perc után egyenlítettünk, majd a vezetést is átvettük. 22-16-ról folytatódott a második negyed. Gyere Simovics és Karadzsis pontja is kevésnek bizonyultak, mert a másik oldalon Rivers minden pozícióba betalált. A vége 20-27, és ez a 42-43-as fildei állás jelentette. A harmadik negyed is a Kaposváré volt, de Dramisanyin is belőtte magát, és 3 pontosai aranyat értek. Ezt a negyedet is a vendégek nyerték meg 3 ponttal, 63-67-tel fordultunk az utolsó 10 percre. A fáradó Kaposvár ellen Wittmannék minden bevetettek, és reménytelen helyzetből felállva kiharcolták az 5 perces hosszabbítást. A ráadásban már nem volt kérdés, hogy ki a jobb, a Kecskemét gyorsan eldöntötte a bajnoki pontok sorsát. Gratulálok a Kecskemétnek, a végjátékban azt gondolom, hogy megdolgoztunk a lehetőségért, hogy megnyerjük ezt a mérkőzést. Sajnos úgy alakult, hogy hibáztunk ott egy-két szituációban, azért tényleg volt 2-3 olyan könnyű szituáció, amiben hibáztunk, ők dobtak egy-két extrát, és így visszajöttek a mérkőzésben. Egy-két érthetetlen szituáció volt, de mind ezzel nem szeretnék foglalkozni. Ettől függetlenül én a saját csapatommal nagyon-nagyon elégedett vagyok, mert azért a későbbiekhez képest azért most a mai napon 3 játékos hiányzott. Ugye az, ami azért megnehezítette a dolgunkat, ráadásul úgy, hogy sajnos nekünk is egy hetet ki kellett ülni azért a vírus helyzet miatt. Úgyhogy tényleg maximális dicséret a játékosoknak. Ahhoz, amiben Kecskemét fölénk nőtt a lepattanózás, az azt hiszem, hogy ameddig bírtuk, erővel ellensúlyoztuk, de a mai felállásunkban, a mai szerkezetünkben ez szinte kivéthetetlen volt, mert olyan magassági és fizikális fölényben voltak. Talán ez döntött, és hát azért az az összeszokottság és rutin, ami a végjátékban mellettük volt, és ez segítette őket, azt gondolom. De én tényleg gratulálok a csapatomnak, óriásit küzdöttek, és azt gondolom, hogy csapatként jól is játszottunk. Nagyon örülök a győzelemnek, és gratulálok a csapatomnak a győzelemhez. Úgy gondolom, hogy nagyot harcoltunk. Mindenki azt gondolta, hogy ez egy sima győzelem lesz, de ahogy ezt említettük a mérkőzés előtt is, ez egy jó csapat, rutinos légiósokkal, rutinos magyarokkal, és nekünk, a mi rendszerünknek ez nem mindig kedves, hogyha valaki ilyen szerkezet nélkül játszik. Sokáig voltak is vele problémáink, a mérkőzés végére védekezésünk agresszívabb lett, aminek okán vissza is tudtunk jönni a meccsbe. Az első meccs az mindig nehéz, nem azt a ritmust tudtuk kosárlabdázni, amivel jól tudunk játszani, nem tudtuk teljesen jól játszani azt, amit elterveztünk, de a végén ismét megmutatta a csapat, hogy mekkora szíve van. Sokan, és hát többen a csapatból is úgy vállalták a játékot, hogy azért nekünk is voltak problémáink, csak nem szeretünk erről mi mindig beszélni, hanem próbálunk arra fókuszálni, hogy minden rendben legyen. Nekik is köszönöm a hozzáállásukat és az egész csapatnak azt, hogy ekkorát harcoltunk. Dolgozunk tovább, hogy minél több győzelmet szerezünk Kecskemétnek, és örömet szerezünk szurkolóinknak, akiknek ma is köszönjük azt, hogy mellettünk álltak, és a hátrányban is végigbúzítottak minket, és ez hatalmas segítség a játékosoknak a pályán kívülről is.
Legközelebb október 14-én a Deac a Debrecen lesz a Kecskemét ellenfele a Messzésván sportcsarnokban. Férfi röplabda csapatunk a Hép KLC bajnokság harmadik fordulójában itthon fogadta a régi riválisát, a Kazincbarcikai Vegyés csapatát. Nehéz mérkőzésen a Kecskemét 3-0-ra megnyerte a találkozót. Vendégponttal indult a találkozó, majd 4-2-es előnyre tett szert a Kazincbarcika. 5-4-nél sikerült egy pontra zárkozni a csapatunknak, azonban hamar ismét 3 pontos előnyre tett szert az ellenfél. 8-9-nél ismét 1-1-ig csökkentette hátrányát a Kecskemét, majd 10-10-es állásnál az egyenlítés is összejött. Fordítani azonban csak 12-11-nél sikerült. 19-15-ös hátrányban időt kértek a vendégek, azonban jól hajrázott a KRC, és 25-20-ra nyerték az első szettet. A második etapot is jobban indította a Kazincbarcika. 4-4-nél egyenlítettek a hazaiak, majd át is vették a vezetést. 6-6-os állásnál jöttek vissza a vendégek. A 7-7-esek át pedig egy 7-0-ás kecskeméti sorozat követte, amivel 14-7-re lépett meg csapatunk. Remekül játszott a második szettben a Hép KRC. 24-15-nél érték el a 9-1-nyi fort. A hajrában még 3 ponttal szépített a Kazincbarcika. 25-18-ra nyerte a második szettet a Kecskemét. Ezzel már 2-0-ra vezetett csapatunk. A harmadik játék rész eleje nagyon szorosan alakult. 5-5-ig fejfej mellett haladt a két klub. Ekkor 2 ponttal meglépett a Barcika, de azonnal egyenlített a KRC. 15-14-ig felváltva estek a pontok, ekkor előnybe került a híres városi klub, előbb 19-16, majd 21-17-es állásnál kért időt Toronyai Miklós. Azonban ez sem segített. A szettet végül 25-20-ra megnyerte a Kecskemét, 3-0-ra pedig a mérkőzést. Nem erre számítottunk, legalábbis én, amikor eljöttünk ide. Egész héten jól dolgozott a társaság, ugyanez volt Dunaújvárosban megfigyelhető. Nem tudom igazából most az első gondolataim, ahogy láttam a dolgokat, a történéseket. Tehát ez érthetetlen, hogy megbeszélünk valami taktikát és nem tartjuk be. És amit megbeszélünk, az nyilván, ha betartánk, és a sül, tehát látjuk, hogy sül. Tehát amit kielemeztünk a Kecskemétből, azt mindent, amit a srácoknak elmondtunk, a Dáviddal, én úgy gondolom, hogy azt, ha betartjuk, lehet, hogy nem nyerünk vele, de hogy szorosabb a meccs, és nem 3-0, az szinte biztos. Nekünk a célunk ugye a négy közi jutás, ugye sajnálatos módon tavaly nem volt bajnok hirdetve, úgyhogy az aktuális bajnok mi vagyunk, és ezért is érthetetlen, hogy miért engedjük így az ellenfelet felénk nőni, tehát Magyarországon úgy gondolom, hogy ez a Barcika azért nem erre hivatott, meg nem ennyit tudunk sajnos. Az első szett nagyon szoros volt, szerintem a srácok még nem tudták levetkőzni magukról ezt a nyugodtan nevezhetjük stressz helyzetnek, hogy az első hazai bajnoki mérkőzésen itt játszottunk a Barcikával, de aztán szép lassan ebből kilábaltunk, és a második szettben teljes mértékben mi uraltuk az egész játszmát, amit sikerült megnyernünk, majd a harmadik szettben megint kicsit szorosabban alakult itt az eleje, de a végére sikerült megint csak rájuk erőltetni a mi játékunkat. Ami elég pozitív, mert tavalyi helyzetekben, 2-0-ás helyzetekben a harmadik szetet mindig elveszítettük, így ezért nagyon örülök, hogy ezt a harmadik szetet is be tudtuk húzni az első kettő után. Step by step mindig a következő mérkőzés számít, most jövő hét pénteken megyünk Kaposvárra, most kapnak egy pihenőt a holnapi napot, aztán állunk neki újból a munkának. Igazából itt nem az edzésekkel van a baj, mert nagyon-nagyon szépen dolgoznak a srácok, mindent megcsinálnak, amit kérek tőlük, hanem abba kéne fejlődnünk, hogy a pályán bízzanak egymásba, és higgyék el azt, hogy mi mire vagyunk képesek. Tehát ott kell kovácsolni sokkal több előnyt nekünk, hogy ez a 6-os fogat, amivel mi játszunk, vagy 7, ugye a liberóval együtt, ezek innél hamarabb összeszokjanak ezek a játékosok. A Kaposvár az mindig nehéz, meg mindenkinek nehéz, meg ugyanúgy nekik is nehéz mindig a Kecskeméttel játszani. Én bízom abba, hogy ott erőt demonstrációba mi leszünk jobbak, semmi másról nem fog szólni. Itt már nagyon sokszor lenyilatkoztam, hogy itt mindig az a csapat fog nyerni, aki sokkal jobban akar. Ismerünk már mindenkit, nem nagyon változik a játékos állomány, jó, most a Kaposvárban épp ebbe az évben változott, de itt abba kell nekünk nagyon sokat fejlődni, hogy a hitbe, hogy higgyük el azt, amire mi képesek vagyunk. A Kaposvár elleni mérkőzés pénteken 18 órakor lesz.
Női röplabdásaink a bajnokság második körében itthon játszották, és itthon fogadták a lőrincese csapatát. Hullámzó játékkal, de játszmaveszteség nélkül nyert a keskeméti női alakulat. Az NB2-ben szereplő Hiprőbke Békés Csabán kezdte az első fordulóban, és vállalható 3-2-es vereséget szenvedett. Kása Róbert, a régió edző elégedett volt az egy ponttal és a mutatott játékkal. A második mérkőzésen a Kocsispál tornatermében egy nagyon fiatal, de annál lelkesebb lőrincese volt lányaink ellenfele. Az első szetben, ha nehezen is, de nyertünk 26 perc alatt 25-22-re. A második etap maga volt a rémálom, 8 majd 10 ponttal is elhúztak a vendégek, és egy kis rutinnal nyerhettek is volna. 31 percnyi küzdés után 26-24, és ez már a 2-0-át jelentette. A harmadik szett már nagyon sima volt, főleg 13-13 után. A Hiprőbke 3-0-ra nyert a lőrincese ellen. Azt várom tőlük, amit az elején is elmondtam nekik az öltözőben, és amit az első és a második szettben, főleg a másodikban tudtak is hozni, hogy egy stabil nyitásfogadást csináljunk meg, és utána a széleken egy gyorsabb támadásra szedjük szét a blokkot, és próbáljunk meg az ő magas blokkjuk ellen a mi inkább alacsonyabb szerkezetű csapatunkkal egy picit támadásban hatékonyabbnak lenni. Ez a harmadik szedben szétesett egy picit, ezen fogunk dolgozni, hogy a fogadás még stabilabb legyen, és a feladások pedig oda menjenek, ahova annak kell. Az egyik nagy fegyverünk mindig ez a lelkesedés. A csajok akkor sem vesztik el a lelkesedésüket, amikor esetleg hullámvölgybe kerülnek. Ez sok meccsen kisegít minket a mélypontokból. Most viszont azt vettem észre, hogy talán egy picit megijedtünk akkor, mikor 10 pontos előnyünk volt a második szedben, és egy picit megijedtünk attól, hogy nyerhetünk szettet. Ügyes volt az ellenfelünk, főleg amikor belelendültek a játékba, látszott, hogy az elején egy picit döcögött nekik a szekér, azt kellett volna egy picit jobban kihasználnunk. Gratulálok az ellenfelünknek egyébként, itt a végén dominálták a játékot, de remélem, hogy a második fordulóban azért egy picit jobb játékkal meg tudjuk őket lepni egy-két szettben. A mostani körülmények miatt volt ez a nagyon hullámzó teljesítmény, hiszen a lányok is keresik a játékot, heti egy edzéssel nagyon nehéz, a játékosok közötti kapcsolatokat feladó, ütő kapcsolatokat kialakítani, mezőnyben a különböző helyeket begyakorolni, tehát ez nem könnyű nekik sem, természetesen van olyan játékos, aki az előző héten nem is tudott eljönni edzésre, úgyhogy én azt gondolom, hogy ők saját magukkal is megküzdöttek a mérkőzésen belül, nem csak én küzdöttem velük, hanem ők saját magukkal is megküzdöttek, és mindenféleképpen gratuláció nekik, hogy ezt föl tudták magukat építeni. Voltak olyan nehéz szakaszok a mérkőzésen, amint meg tudtak oldani, és ez tartásról teszt a bizonyságot, ami későbbiek szempontjából nagyon jó hír számomra, mert hogyha még tudunk edzeni is, és van bennük egy ilyen mentális erő, akkor ez sokat jelentett a későbbiekben. Nyitásfogadás az tipikusan az a játékelem, ami az önbizalomhoz köthető, és hogyha kevés gyakorlás van, igazából csak meccsen találkoznak ilyen szervákkal a játékosok, akkor bizony ebbe is bele kell, hogy mondjuk mérkőzésen belül is jönni ebbe a játékelembe. Helyezkedési hiba? Helyezkedési hiba, előfordul. Nem ez volt a jellemző egyébként, szerintem azért lett ilyen szoros a mérkőzés, mert nagyon sok ingyen pontot adtunk az ellenfélnek, tehát inkább a nyitásrontások voltak, ami szintén egy ilyen önbizalmi kérdés, mint a nyitásfogadás, meg azok a játékhelyzetek, amikor ki nem kényszerített hibákat vétettünk, tehát a Bernát írta a statisztikát mérkőzés közben, az első szetben konkrétan megnyertünk, 15 pontot adtunk oda az ellenfélnek, nem kellett csinálni semmit. A második szettben 12-t adtunk oda az ellenfélnek, rengeteg pontot, tehát nagyjából másfél szettet, ellenfél nem áll fel a pályára, akkor is van másfél szettjük, tehát hogy ez volt a sok inkább. Október 11-én vasárnap a szegedi Eressel vár Kása Róbert lányaira. Köszöntöm stúdiónk mai vendégét, Németh Krisztiánt, a Karsz rögbi csapatának szakmai vezetőjét és egyben játékosát. Köszönöm, Telke, és köszönöm a meghívást. Több mint hat hónap telt el a Csonka bajnokság befejezése óta. Hogyan tudtatok ebből építkezni, vagy egyáltalán volt-e pozitív hozadéka ennek az időszaknak? Azt gondolom, hogy megpróbáltuk kihozni belőle a maximumot. Az, hogy pozitív hozadéka volt-e, az még időkérdése. Bízunk benne, hogy volt, azaz lesz tapasztalható pozitív hozadéka. Nekünk azért ez a
Csonka bajnokság bármilyen rosszul is hangzik, egy picit jól jött, mert eléggé tépázottak voltak a soraink, nagyon sok sérült játékossal rendelkeztünk, tartós sérülttel, úgyhogy gyakorlatilag az a félbeszakadt szezonnál minden mérkőzésen nagyon komoly érvágások és nagyon komoly fejmunkát igényelt, hogy összeállítsuk a kezdőcsapatot, hogy a cseresor mondjuk hiánytalan legyen. Úgyhogy sajnos nagyon rosszul hangzik, de nekünk az egész jól jött, hogy tavasszal egy picit lehetett rendezni a sorokat, nem volt versenykényszer, nem volt eredménykényszer a csapaton, így a tavasz ilyen szempontból jól jött. Olyan szempontból nem jött jól, hogy teljes leállás volt ugye tavasszal, nem tudtunk mi sem edzeni, le voltak ugye zárva a sportpályák, nyáron, nyár közepén nyitották meg újra, akkor egyből igyekeztünk minél több meccs lehetőséget biztosítani. Nyilván nem tétmérkőzések, inkább csak a felkészülés jegyében különböző tornákon elindultunk, minél több fiatal játékos próbáltunk a felnőtt létre benevelni, mert ugye amikor arra utaltam, hogy nem tudjuk még, hogy pozitív hozadéka mekkora és milyen van, az erre gondoltam, hogy itt azért a kényszerpihenő alatt egy-két tehetséges utánpótlás játékos betöltötte a 17. életévét, ami a rögbiben a vízválasztó, onnantól lehet játszani a felnőtt csapatban, és az idei szezonban igyekszünk is minél több fiatal srácnak, saját nevelésű fiunknak lehetőséget biztosítani. Talán az idei szezonról, ha áttérek, akkor azt is mondhatom, hogy az idei szezonban nincs eredménykényszer, vezetés részéről semmilyen eredményelvárás nincsen, nincs az, hogy mint az elmúlt években, hogy döntőbe jussunk, bajnokságot nyerjünk, és a többi. Itt, ennek mi az oka? Hosszú évekig egy igen kemény magja volt a társaságnak, akik motiváltak voltak, és tényleg mindent egy lapra feltéve arra esküdtek meg, hogy megnyerjük a magyar bajnokságot. Ugye nyilván mindig az alapszakasz egy hosszabb lélegzetvétel, ahol nagyon fontos minden pont, mert elég rövid a mozgástér, nincs sok csapat, hogyha egy-egy vereség becsúszik, akkor azt majd ki lehet javítani. Úgyhogy innentől kezdve gyakorlatilag minden mérkőzés tétmérkőzés volt. Nem volt olyan mérkőzés, ahol egy-két fiatal rutintalanabbat könnyelműen mondjuk be lehetne rakni, mert nem számít az eredmény, hiszen egy-egy vereséggel gyakorlatilag le lehetett maradni a rájátszásról. Úgyhogy ezt így az elmúlt években nem nagyon engedtük meg magunknak, mindig inkább a stabil maggal próbálkoztunk és dolgoztunk. Hát ugye az eredmények jöttek is, meg nem is, hiszen nagyon sok döntőt játszottunk, nagyon sok ezüstéremmel rendelkezünk, de azért az idő az megkoptatta a csapatot. Sokan kiöregedtek, azért jó páran sérüléssel is szenvedtek, ez nyilván visszavetette a formát, úgyhogy eljött az a pillanat, amikor igenis egy új keretet kell kialakítani, nyilván a megmaradt rutinos játékosok segítségével a fiatalokat felnevelni és beszoktatni a felnőtt mezőnybe. Ha az ellenfelek ezt hallják és látják, akkor felélegeznek. Biztos, hogy örülnek neki, hogy egy kicsit könnyebb ellenfél lehet a Kecskemét, de azért sportba óva intenék mindenkit attól, hogy mondjuk azért már 1-2-3-17 éves srác a csapatba került, azért sokat estünk volna vissza színvonalba. Inkább azt mondanám, hogy kicsit kiszámíthatatlanabb a teljesítmény. A fiatal hév van, amikor nagyon sokat tud lendíteni a csapaton, aztán van, amikor akár még mérkőzésen belül is vissza tud esni a teljesítmény. Nyilván ennek elég sok szakmai oka van, illetve minden sportban így van, azt hiszem ezzel nem vagyunk egyediek a rögbiben, de azon vagyunk, hogy a fiatalok beszokását és betanulását segítsük, ezért azért számos taktikai változást is bevezettünk. A többi csapat után megyünk fiatalítás terén, vagy ők ezt még nem lépték meg? Hát van olyan csapat, mondjuk az Esztergom, aki ugye a soron következő ellenfél lesz, ahol egy 3-4 évvel előrébb járnak, mint mi. Tehát ott mondjuk ilyen 20-22 éves az a fiatal gárda, aki átvette úgymond az uralmat és a hatalmat, és azt kell mondanom, hogy hibátlanul. Nagyon erős gárdájuk van, meghatározó válogatott játékosokkal rendelkeznek, még a válogatottban is azt mondom, hogy húzó játékosaik vannak, és 20-22 évesekről beszélünk. Mi egy picit le vagyunk maradva, inkább 17-18 évesek az új srácok, de ők is utánpótlás válogatottban is nevelkedtek, nem csak a kecskeméti utánpótlásban, úgyhogy náluk is megvan a tehetség. Nagyon fontos, hogy mi hogy gazdálkodunk velük, illetve hát nyilván az ő életük is hogy alakul, azért nem szabad elfelejteni, hogy ez egy amatőr sport, és mondjuk egy felsőoktatásba bekerülés, vagy egy munkavilágába bekerülés nagyban be tudja folyásolni akár
a vállalt órák számát, edzésmennyiséget is, vagy akár azt is, hogy egyáltalán képes-e Kecskeméten maradni és a csapatban játszani. Ez a maggal rendelkező fiatalokkal feltuningolt gárda milyen játékstílus fog követni? Mert az edző ebből kell, hogy főzzön. Igen, ahogy mondtam is, igyekeztünk egy picit letisztítani a taktikai repertoárt. Korábban egy, hát lehet, hogy nagyképpen hangzik, de eléggé kiszámíthatatlan játékstílussal rendelkeztünk. Képesek voltunk 70-80%-ában a mérkőzésnek védekezni, és mégis simán nyerni, mert egy nagyon stabil védekezésből hihetetlen gyors ellentámadásokat, illetve technikailag jól kivitelezett ellentámadásokkal pontokat szerezni. Ilyen pillanatban azt gondolom, illetve azt gondoljuk a vezetőkkel, hogy erre a gárda most nem lenne képes, ezért egy picit letisztítottuk, kicsit visszább mentünk a rögbiben, és inkább a stabil labdatartásban hiszünk, minél többet legyen nálunk a labda, akár azzal is, hogy egy picit lassabb így a játék, de ne állítsuk kellemetlen helyzet elé a fiatalokat, a gyors játék, ugye ott azt a tempót még fel kell venni a hirtelen védekezésből, támadásba átváltást, azt még nehezebben kezelik, úgyhogy inkább próbálunk minél tovább labdát tartani, akár a támadás minőségére is, minőségének rovására is, de úgy gondolom, hogy most ez a jó út, hogy a támadásban a fiatalok szokjanak be, és ne az, hogy orvérzésig védekezniük kelljen. Egy győzelem, egy vereség van a nevünk mellett. És akkor tizedikén az esztergomiak. Hát említetted már részben, hogy az esztergom előttünk jár a fiatalitásban, mégis hogyan tudjuk a méregfogukat kihúzni? Igen, két mérkőzésünk volt, már hazai pályán kezdtünk, Szegedet vertük egy nagyon szoros mérkőzésen, majd a Budapest Excelsz ellen a Kincsen Parkban játszottunk egy mérkőzés, ami szintén egy nagyon szoros mérkőzésen, de sajnos vereséggel ért véget. Gyakorlatilag 5 perccel a mérkőzés vége előtt még X volt az állás, és a kiki mérkőzésen most a pontot nekik sikerült felrakni az íre. Ez nagyon hasonló, mondom, az első mérkőzésünkhöz, ahol fordított előjele, ugyanezt történt Szegeddel, gyakorlatilag egy kiki mérkőzésen az utolsó pillanatban nekünk sikerült úgymond stabilabban a lábunkon állni. És hát jön az Esztergom, hogy ugye két mérkőzés van szintén túl, mind a kettőt behúzták, megnyerték, elég magabiztos játékot mutattak. Főleg a háromnegyed, tehát a futójátékban nagyon jók, nagyon gyorsak, nagyon erősek. Azt gondolom, hogy azért a tolongás csapat részük megzavarható, de azért ott sem kell őket lebecsülni. Úgyhogy azt mondhatom, mint talán az idei szezonban minden mérkőzés előtt, hogy papírforma szerint nem vagyunk a mérkőzés esélyesei, de hát Szeged ellen is hazai pályán megmutattuk, hogy egy nagyon stabil védekezés és egy hosszú labdatartásra felépített támadásokkal meg tudjuk törni az ellenfelet. Ebbe bízunk nyilván az Esztergom ellen is, hogy hiába van nagyon gyors futó támadó játékuk, hogyha nálunk van a mérkőzésen a labda, akkor azzal nem mennek sokra. Október 10-e, 14 óra a helyszín. Így van, 10-én 14 órakor a Kecskeméti Atlétika Centrumban. Köszönöm szépen beszélgetést, sok sikert kívánok. Köszönjük szépen. A labdarúgó bajnokság az NB3-as 12. fordulójában a KT labdarúgó csapata a Dabas Gyónnal mérkőzött meg. A kecskemétiek 2-1-es vereséget szenvedtek, és ezzel megszakadt hosszú veretlenségi sorozatuk. Bátran és keményen játszott a találkozó elején a Dabas Gyón. Az első helyzetre a 9. percig várni kellett, Károly lövését blokkolták, majd a túloldalon egy hazai lehetőség ment fölé. A 16. percben azonban megszerezte a vezetést a Dabas Gyón. Peres Csaba lőtt a hosszúba. 5 perccel később Szalai csúsztatott mellé, majd Tóth fejelt, de veszélytelen volt. A folytatásban inkább a mezőnyjáték dominált. A 31. percben Hírman fejesét fogta Mészáros, majd Grünwald beadása ment el mindenki előtt. 1-0 volt az állás a fél időben. A fordulást követően Tóth lövésébe vetődtek bele, majd az 52. percben emberhátrányban került a Kecskemét, Grünwaldot állították ki. Az 55. percben Jakab lövése ment mellé. A folytatásban feszülté vált a játék, a Dabas pedig ezt kihasználva megszerezte második gólját. Az első lövést még védte Mészáros, de egy balról belült labdát Lucca kapuba csúsztatott. A 76. percben Puskás lövését, majd 2 perccel később Jakab próbálkozását védte a kapus. A 80. percben büntetőhöz jutott a KTE Hufbau, miután Lukácsot buktatták a 16-oson belül. Azonban Károly büntetőjét védte a kapus.
A 87. percben aztán Lukács fejesével szépített a KTE. A hajrában még Pantelis és Asztalos előtt is adódott lehetőség. Az állás azonban nem változott. 2-1-re győzött a Dabasgyón, ezzel megtörte a Kecskemét veretlenségi sorozata. Acél Zoltán, a Dabasgyón vezetőedzője kiemelte, nagy fegyvertény a Kecskemét legyőzése, hiszen egy olyan csapatot győztünk le, mely biztosan bajnok lesz szerintem a szezon végén. Az első 30 percben véleményem szerint megöltük a Kecskemét játékát, majd a következő 30-ban is kontrolláltuk a mérkőzést. A kiállítás után jól cseréltek a vendégek, onnantól kezdve már kissé szétestünk, nagyon nehéz pillanatokat kellett megélnünk, de összességében nem érdemtelen a sikerünk. Gombos Zsolt, a KTE Hofbau vezetőedzője elmondta, az első fél időben nagyon sok hibával játszottunk, pontatlanok voltunk, a párharcokba se jól mentünk bele. A második fél időt aktívan kezdtük, akár egyenlíthettünk is volna, de utána jött a kiállítás. Nem szeretnék jobban belemenni a játékvezető mai ténykedésébe, noha tudnék mit mondani, mert nem egyedül itt nyúlt bele a meccsbe. A második gól után a kapujához szögeztük az ellenfelet, megtettünk mindent, de csak egy gólt tudtunk már szerezni. Voltak a meccsnek fordulópontjai, ebből ma rosszul jöttünk ki sajnos. Véget ért egy szép sorozat, sajnos ezt el kell fogadnunk, de nem szabad sokáig keseregni, csinálni kell tovább a dolgunkat. A 13. fordulóban hazai pályán játszik a KTE Hofbau. Szombaton 17 órától a Dunaújváros csapatát fogadja a Széktói stadionban. Női kézilabda csapatunk vasárnap az NB1B keleti csoportjában a harmadik fordulóban itthon fogadta a Göd alakulatát. A kecskemétiek sima 14 gólos győzelmet arattak. Jól kezdte a mérkőzést a Global Big Building ZRT KNKS-e. A 7. percben már 4-1-re vezettek. A 13. percre viszont egyenlített a Göd. A vezetést nem bírták átvenni, sőt a 21. percre már 9-6-ra vezetett csapatunk. Egy perccel később Németh Lilla szépített, majd a következő 4 percben sorozatban 4-szer is betaláltak a kecskemétiek. Ezzel 12-7-re növelték forjukat. A hajrában 2 góllal szépítette a Gödiese. 12-9 volt az állás a fél időben. A második játékrész vendég góllal indult, amire Borbé 2 találattal válaszolt. A vendégeknél a 42. percig Németh, Leitner és Szeberényi volt a gólszerző, míg a túloldalon Bab, Lengyel és Jámbor Herceg tartotta a különbséget. Ekkor 18-13 volt az állás. A folytatásban parádézott a kapuban Nagy Éva, aki fantasztikus védéseket mutatott be. A 48. percre egy 6-0-ás sorozatot produkált a KNKS-e, amivel 11 gól lett a forja. 24-13 volt az állás. Az 52. percig felváltva estek a gólok, azonban ekkor szerezte utolsó találatát az ellenfél. 26-16-ot mutatott az eredményjelző. A hátralévő időben még 4 gólt jegyzett a Global Big Building ZRT KNKS-e. 30-16-ra győzött csapatunk. Mindenképpen tartást adott a csapatnak az éve remek teljesítménye. Az első fél az elején, hogy ott nem lőttük be a helyzeteinket. Annyit változott a játékképe onnantól kezdve, hogy azért 1%-ban sikeresek voltunk előtámadásban. A Kecskemét így 2019 március után először sorozatban 3 meccsét is megnyerte. A Kecskemét legközelebb október 16-án a Kispest ellen játszik idegenben. Adásunk végén hallgassák meg a sport ajánlatunkat. Pénteken KTL Piroska mezőköves férfi kézilabda mérkőzés lesz a Kecskeméti Mesztésván sportcsarnokban 19 órai kezdéssel. Szintén pénteken idegenben játszik a Finó Kaposvárral a KRC férfi röplabda csapata. Aztán megyünk szombatra, a Karsz rögbisei itthon fogadják az esztergomiakat 14 órai kezdéssel. Maradunk szombatnál, a KTL Hofbau labdarúgó csapata a Dunaújvárossal fog majd megmérkőzni 17 órai kezdéssel. És még egy esemény, vasárnap a Szegedi Eresével meccsel a Hép Röpke idegenben 14 órai kezdéssel. Megköszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra, viszonthallásra!